És képzeljétek el, ugye én már több közösséget szerveztem 91-től, és mindben voltak elnyomók. Ugye kik az elnyomók? Hát a tudomány kétféleképpen határozza meg az elnyomókat. Az úgy, hogy pszichopata, szociopata. Így határozza meg. A szociopata az azt jelenti, hogy azzá vált, a pszichopatára meg azt mondják, hogy születésénél fogva olyan. Jó, tehát ugye ez a nem hiszed, nézz utána a neten utána tudsz nézni, jó? Tehát ez a megfogalmazás. És ugye mit csináltunk? Volt közösségem biztosítás, életbiztosítási területen, volt közösségem nyugdíjpénztári területen, volt közösségem önsegélyező pénztári területen, volt közösségem azt mondja, hogy egészségmegőrzés területén, és volt egy rövid ideig ilyen kedvezményes vásárlás területén, de ezt mind én hoztam létre ezeket, jó? És mindenütt voltak antiszociális emberek, tehát elnyomók, jó? Tehát az antiszociális magyarul elnyomó, jó? Mindenütt. Tehát a közösségbe bekerültek, ide bekerülnek, úgy menekülnek el, mint a húzat. Be se jönnek, így van, be se jönnek. Meglátnak minket és spriccelnek, szétspriccelnek. Pedig minden 5. ember a bolygón antiszociális, tehát elnyomó, minden 5. És tudod mi a baj? Van egy szabály ebben kapcsolatban, hogy az emberek azért boldogtalanok, mert a környezetükben jelen vannak az elnyomók, és bőszen dolgoznak azért, hogy te ne legyél boldog, érted? És mivel nem tudod megállapítani a szociális emberek között, hogy ki az elnyomó, mert ugye a szociálisak vannak többségben, nem tudod megállapítani, ezért minden közösségben ott vannak, minden közösségben, kivétel mi? Tényleg, kivétel mi? Úgyhogy érdekes, érdekes. És ugye ez azt jelenti, hogy itt, miért mondom ezt, nem tudod eltanulni a rosszat. Világos? Mert azok a gyerekek, akik az óvodába járnak, az antiszociális gyerekektől tanulják el a rosszat, nem a szociális gyerekektől, akiknek a szüleik antiszociálisak, ezáltal a gyerek is, oké? Tehát elnyomó szülőnek elnyomó gyereke lesz nyilván. Az iskolában ugyanez a helyzet, az antiszociálisoktól, az elnyomóktól lesz olyan a gyerek amilyen, érted? Nem magától. És végre van egy olyan közösségem 16 éve, ahol nincsenek antiszociálisak, nincsenek elnyomók, érted? És ez egy óriási érték, mert más közösségben mindenütt megvannak, ráadásul még a legtöbb közösségben ugyanebben az arányban, 5-ből 1, tehát 20%-a antiszociális, és az tönkre teszi az emberek boldogulását.